Halló, Halló, tessék. Kovács Ádám vagyok. Gárdányi vagyok. Jó, köszönjük szépen ezt a kellemes bemutatkozást. Eladók akkor a ecsédről aranykoronák? Ja, hát igen, igen. Aha. Mit Erről gondolt? beszéltem előbb? Nem, mit gondolt, hogy miért hívtam? Mert lakás Szex? is van eladó. Ja? Mert nem, hirdettünk egy lakást és Jó. Gyöngyösen, és azt hittem, hogy az. Nem, jaj, de kis arany. Akkor melyik része ecsédnek ez? Még nekem az a része kéne ecsédnek, ahol nagyanyám is lakik. Na, És akkor én ott, annyit tudok erről, én ott hogy az lennék a... Öreghely. Hány ház van rajta? Ház. Én nekem olyan elképzelésem van, hogy ecsédnek a 66%-a az enyém lesz. Ja, és azon nincs ház. Hát de nem én leszek a polgármester a ecséde? Hát én nem tudom, én akkor őre szavazok, de én Gyöngyösi vagyok, nekem aztán mindegy, hogy ön mi lesz ott. Szóval én rám szavazna? Hát de én Gyöngyösi Akkor vagyok, írja már fel a Gyöngyösi nevem, hogy Kovács Béla, szavazókör, 65-ös De választási én kerület, Gyöngyösi vagyok. Pécs, Újváros, Detki, elágazó, busz, átjáró, sávok, kiegyenlítve, hasábborgonya készítő kisvállalat. Adószámot mondjam? Én nem tudom, most kivel beszélek, úgy őszintén. Hát én szerintem önnel, Marika. Igen, Marika, ugye? igen, Marika vagyok. Eltaláltam. Hát az aranykorona kéne 66. Na, Haló? igen, itt vagyok. Bemorog itt az egész minden. Igen, na. Na akkor mennyi, Mit tudok erről mondani? Ez az mennyi öreg- pénz ez? Hát aranykoronánként 8000 forint. Csak? Aranykoronánként. De csak? Csak. Sokalja? De nekem akkor ez húsvétra már kellene is. De szeretném vetni tavaszi kölessel. Na most figyelj meg, de ön hol lakik? Ezt akarom most megkérdezni. Vámosgyörg hallaknák, Na, igen. persze. Na most figyelj meg, Igen? én nem tudom, hogy mit tud ön ezekről az aranykoron dolgokról, mert... Hát én úgy gondoltam, hogy ott van ez a 66% aranykorona, ez 66%-ban aranyat tartalmaz ez a korona. Ez most... Ez? Ez ki van már mérve a víztározónál? Ön tudja ezt, hogy hol van Ecséden? Ecséden? Ecséden. Tudom. No. Ecséden van, igen. Ezt bérelték az Ervinék. Nem tudom, önnek a szülei ott laknak Ecséden? Ne, Vagy csak nem? az egyik. Az egyik, a másik az Halászon, a harmadik meg... Na most ezt komolyabban Rózsaszent ne kéne Mártonba. tárgyalni itten, mert be van ez vetve állítólag. De ezt az Ott aranykoronát... lehetne csinálni Róna gyárat? Róna gyárat? Róna. Ott fönt? Róna. Az a Hát, ott üdítvita, a fönt Róna nem gyár. Ott fönn nem igen lehet azon a hegyen. No, de ezt az aranykoronát Aha. máshol is ki lehet venni, ha osztatlan tulajdonból is ki lehet venni. Igen. Szóval ezt jobban össze kéne ülni, és akkor megbeszélni, hogy Hány sebességgel megy ez? Mármint a szelet. Értem ez alatt. A szélsebessége meghaladja a 110 km per órás sebességet. Igen. Tehát ezáltal a légvezetékek majd leszakadjanak, mert én nem tudom, hogy belegabajodná abba a kis feszületbe, ami feszültséget okoz a enyhe földrezgések okozta bántalmat, tehát a növényzetnek, hogy? Bővebben fejtsd ki? Tehát én úgy értem, hogy az elvetendő területnek a hányadát megosszuk a föld területének a háromszorosával, és így kiadja a föld feszületének a terjedelmének a négyzete alapján okozott károsodás. Tudja még egyszer el tudja mondani? Hogy? Ezt még egyszer el tudja mondani? Persze. Csak előbb visszajátszom. Na, Na. ide figyeljen. Igen. Önnek kell ez az aranykorona Igen. a földdel együtt. Tehát akkor egyszerűsítjük le, 8000 forint per Így van. négyzet centiméter. Nem. Ez nem tudom. Ez Tis, most tis, tis. 70 méterszer 40 méter. 400 méter. Ezt mondtam már önnek. Tehát 70 méterszer... Nyulak károsítják ott a földet? Tessék? Nyulak károsítják ott a földet, úgyhogy... Mondjon már még ilyeneket. Nagyon jó hallani. Jó, ugye ilyen fertelmes hétköznap jön a húsvét. Elmenjek maga az locsolkodni? Melyik utcában lakik? Hát, Kolozsvári, 65. Vagy 66? tudja egyáltalán milyen szám ez? Ez telefonszám. De hogy melyik falu? Ez melyik falu? 360-as? Hát ha akar, eljöhet. Kiskunfél egy háza. Hát, Férje otthon van? Hát igen. Azt mit szól hozzá, hogyha én beállítok oda? Az
Szex, meg ez mi egymás. Szex is? Szex? Na? Hát, én benne vagyok. Hát nézd, már olyan kellemes a hangja. Igen? Aha. Fú, hát is még... kellemes lehet. De ma... Az biztos, és nem is kicsi. Nem is kicsi? Nem, bizony. Hát, meg pláne. Fú, már most szerelmes vagyok magába. Hány éves maga, hogyha... Hát, Vagy esetleg nagyon- tegeződhetünk? Nem egész nyugodtan. Akkor szia, Marika. Na, szia. Én meg Zsolt vagyok. Te azt mondtad előbb, hogy Kovács Ádám. Hát Ádám és Zsolt. No. Kovács Ádám, Zsolt, háromtól, hát tudod, az a 3 név, Mari. Aha, aha. Fú, és mondjál már magadról valamit. Hát én Hajad már színe. idős vagyok, én már nagymama vagyok. Nagymama? Hát biztosan. De mennyi az az idő? Hát hány éves? 47. Fú, mindent beleadó korszak. Aha, ja, pontosan. Hí, gyerekek is vannak már? Van ám 2 unoka. És még egy pluszba? Hát, ha nem csinálsz majd legfeljebb gyereket. Na, ide figyeljen. Jó. Térjünk már itt a komoly dolgokra. Akkor érdekli, akkor... Jó. Marika, Na mondja. megegyezhetünk valamibe? Persze. Köszönöm szépen ezt a tanácskozást. Na. Jó? Uh-huh. Puszi. Szívesen.